Egyszer már elhagytál, kibírom még egyszer. Ha tudom, hogy valóban ezt akarod. De ne a könnyebbik utat válasz. Könnyebbik utat? Nincs könnyebbik út, akármit teszek, valakit megbántok. Ne gondolj arra, mit akarnak mások. Hogy mit akarok én, mit akar az a pasas vagy a szüleid. Te mit akarsz? Te mit akarsz? Ez nem ilyen egyszerű. Te mit akarsz? A fenébe, te mit akarsz? Megküzdtem az emberekben, de hibáztam, rábasztam, pedig én vigyáztam. Felemelem a fejem és úgy mondom, abba fogsz csalódni, aki túl fontos. Itt nem elég élni, itt létezni kell. A szerelmet nem mondani, hanem érezni kell. A múltat nehéz elfeledni, az emlékeket eltemetni, a szépet látni és remélni, a boldog perceket megélni. Mert semmit sem veszel észre, semmibe veszel, semmibe nézel, semmit sem érzel, semmit sem látsz. Szíveden belül csodára vársz, nem tudod még, hogy mit hoz a holnap. Kérdés vagy válasz, rajtad a támasz, hogy meddig várhatsz. Akárhogy üldöztök, hidd el, semmire nem mentek vele, mert a zene is csak akkor zene, a szívet teszed bele. Csak egy ember vagy te is, és belőled sem lehet több. Az élet egy színdarab, és mi vagyunk a szereplők. A filmvászon elkopott, és a rendező hazug volt. Ne feledd, a legfényesebb csillagok jönnek alulról.